Na, sziasztok, guys! Nem tudom, hogy halljátok-e, de bebegott az egész. Ugye az a mi már itt van Maxoson, Uranál, és nem tudom, ez ahol ott van az a karika. Ugye ez szokta adni észéket, hogy ami fölmegy. De ez a Maxoson van, és még mindig még mindig. Nem tudom, halljátok-e, de még mindig. Szóval írjatok egy kommentbe, létszi, hogy milyen fajta bug. Szóval létszi. Írjatok le, hogy milyen bug. Mert egyszerűen bebuggolt. Hogy folyamatosan van, és nekem szerencsém van most, és végtelenet kapok. Vagy pedig nem adja, és csak így zavarni fog. Szóval sosem sokat bebuggolni. Csak is jambár, nem template kapok. Szerintem úgy mondom, hogy a Magyarország egyik legjobb játékos. Szerintem úgy mondom, hogy a világ egyik legjobb játékosát mondom. Na, én úgy mondom. Ám hogy jumpglitchet kapok, amikor így magától úgy dessel, után, amikor jumpbag, amikor így nem ugrik. Szóval valami bug. Nagyon idegesítő. Mindegy. Sziasztok!